Közeledik a második féléves helyi adók befizetésének határideje. Nyíregyháza polgármesteri hivatalának adóosztálya segítve az önkéntes adófizetést. A napokban minden érintett részére megküldte az erről szóló értesítőt. Összesen több mint 19 ezer levelet kézbesítettek. Ezeket azok az adózók kapták meg, akik számára a helyi adóhatóság előírt valamilyen adófizetési kötelezettséget. Ugye ennek az adónak a címzettjei elsősorban itt Nyíregyházán nagy részt a vállalkozások, hiszen a helyi iparűzési adó az egyik legfontosabb adónemünk, de természetesen magánszemélyek is kaptak ilyen értesítőt, hiszen vállalkozások és magánszemélyek egyaránt fizetnek hozzánk építményadót, tehát ezért ezt az értesítőt ők is megkapták, és ami a harmadik adónemünk, az idegenforgalmi adó, ez is szerepel majd az értesítőkön, amennyiben az adózó esetleg elmulasztotta megfizetni ezt az adótípust. De nem csak azok kaptak értesítőt, akiknek fizetési kötelezettségük vagy hátralékuk van, hanem azok is, akiknek esetleg túlfizetésük. A tapasztalatok szerint bőven akadnak ilyen vállalkozások Nyíregyházán, körülbelül fele-fele arányban tartalmaznak ilyen adatokat a megküldött levelek. Az adózóink jogkövetőek általában, és jelentős részben meg is fizetik az adókat határidőre. Természetesen mindig van egy olyan adózói kör, aki valamilyen oknál fogva nehézség, vagy egész egyszerűen csak azért, mert elfelejtette befizetni, nem tudta határidőben befizetni. Ezekkel szemben pedig több jogszabályi lehetőségünk van. Nem csak a végrehajtáson gondolok itt, hanem hogyha az adózó minket felkeres, akkor kérhet fizetési könnyítést is, részletfizetést, vagy akár fizetési halasztást is, amennyiben valamilyen nehézséget támad az esedékes adó befizetésével, és ugye ilyenkor azoktól a hátrányos jogkövetkezményektől, mint például a végrehajtás, mentesül. Az adók befizetésére több lehetőség is van, mind a magánszemélyeknek, mind a vállalkozásoknak. A magánszemélyek részére csekket küldtünk, hiszen számukra ez az egyik megoldás, a másik pedig az átutalás, természetesen ez mindenki számára nyitott, és az önkormányzati portálon pedig online bankkártyás fizetéssel is rendezhetik az adózóink az adókötelezettségüket. A 2024 második fél évre esedékes helyi adók törvényes befizetésének határideje 2024. szeptember 15. napja. De mivel ez heti pihenőnapra esik, így a határidő csak szeptember 16-án éjfélkor jár le. Eddig az időpontig több mint 8 milliárd forint beérkezésére számít a nyíregyházi adóosztály.